Légyen az Úrnak nevében. Emlékezetül hagyatik, hogy az őcsényi gyülekezet a toronybéli fertályos órát csináltatta Budán, Hilbinger József nevezetű órásmester által. A kontraktus készült Budán 1811. esztendőben, februárius 27-én, melynek ereje szerint kötelezte magát az órásmester egy toronybéli fertályos órának elkészítésére, jól megalanyozott mutatókkal, pundusokkal, kötelekkel, egy szóval mindennel, amely egy toronybéli órának felállításához megkívántatik, kivévén a táblákat. Legalább gyönyörűség lesz tudni a maradéknak azt is, kik voltak ekkor ezen őcsényi helységben mind a belső, mind a külső elöljárók, valamint azt is, kik és mennyit adakoztak az óra készítetésére. Általában az órásmesterek azok kovácsmesterből vált órásmester, ugye ezek kovácsolt technikával készültek ezek a szerkezetek. Erről a mesterről, aki ezt az órát készítette, ugyancsak Takács József barátom kutatásai alapján annyit lehet tudni, hogy ő Felső Ausztriából, Tragweinből települt át Budára 1796-ban. A polgárjogot szerzett Budán, a Tabánban telepedett le, és 1808-ban vették fel a budai kis- és nagyóra készítőknek a céhébe. Egy-két óra, amit tudunk, hogy ő készített, például 1805-ben a Párciumba, Nagykárolyba, a Református templom tornyába készített órát, a Szegedi Régi Városházára nap- és holdjárást mutató órát készített, de készített órát a Pest megyei Pilis település evangélikus templomába is, és hát 1811-ben készült ez az óraszerkezet, ami itt áll előttünk. Hát valószínű, hogy ez lehetett a mesternek az utolsó, vagy az utolsó óráinak az egyike, ugyanis ez 1811 májusában szerelte ide be, és júniusban meghal. Az óraszerkezet az akkori korban, hát mondhatjuk úgy, hogy egy extra szolgáltatást nyújtó óraszerkezet volt, egy úgynevezett fertályos óra, hogy német Viertel szóból, a negyedből van, tehát azért említettem, hogy extra szolgáltatást is nyújtott, mert nagyon sok óra csak az egész órákat ütötte. Ez az óraszerkezet, ez üti a negyedórákat is. Mivel egy fertályos óráról van szó, 3 egységből áll. A középső rész maga, ami az időt jelzi, meg viszi föl a száron. Itt hát körülbelül egy percnyi hajtás megy föl harangok fölötti szinthez, ott vízszintesen van egy ugyanilyen fogaskerék, mint ami itt lent van, és akkor 4 oldalra a számlapokhoz, abba a fogaskerékbe illeszkednek bele függőlegesen az óramutatóknak a szárai, de még a számlapokon belül 3 fogaskerék még osztja ezt az egy erőnyi hajtást a perc és az egész mutatóra. Ugye az időjelző része, mivel ugye negyedütős, ugye itt látható 4 bőrgős szár, 15 perc távolságok. Ezekkel kapcsolja a negyed óránként az ütéseket ezzel a kakassal. Az órának a beállítása az kétféle módon történhet. Egyrészt fönt ez a szár fölmegy, úgyhogy ki vannak szedve az a 4 szár, ami elmegy 4 oldalra a számlapokhoz, és ott egyesével be vannak állítva a számlapokon a mutatók, de történhet úgy is, hogy ez a második tárcsa, ez 60 fokból áll, tehát a 60 bevágás az 1-1 perc. Itt van egy rugó része neki, ami hogyha be van nyomva, akkor ugye megfogja az ember a szárát, ami megy fel a mutatóhoz, és akkor itt percenként lehet állítani. Eredetileg ezeken az órákon azért van itt ez a 2 fül, meg ez a kis fogaskerék, ez annyiban hiányos ez a szerkezet, hogy itt volt rajtuk egy kis számlap mutatókkal együtt, és akkor ugye ahogy állította az illető, akkor belül látta, hogy mennyit állít az órán. Második része az órának ugye az a negyedütős rész. Ugye, ahogy említettem, ezek a görzsök, ahogy leérnek, ezt a kakast megnyomják, és itt kiold ugye ez egy excenteres
része az órának, és ez dobálja ugye ezt a zárókart, és akkor negyedkor egyet, félkor kettőt, háromnegyedkor hármat, ugye egészkor elüti a négyet, és akkor van itt ugye ezeken zár el, ezek a megfelelő távolságok, amennyit üt, és akkor amikor a négyet elüti egészkor, ugye ez a pöcök kapcsolja át ezt a kart, ami majd az egész órákat váltja ki, ami elindítja az ütést. Ugye az ütés véget fontos része az óra szerkezeteknek, ezek a propellerek, az úgynevezett légfogók. Ez az óra, meg minden ilyen óra súlyokkal működik. Tehát ezek is durván ilyen 50 kg súlyok, amikkel jár ez az óra. Ugye ezek a propellerek azért vannak, hogy elindul az ütés, ugye ne szaladjon túl gyorsan a súly, hanem visszafogja a súlynak az ereszkedését. Ugye a másik rész, az egész ütős rész, amint említettem, ott van egy kar, amellyel átkapcsol. Ez is ugyanúgy excenteres, ez a része a szerkezetnek, ez pedig ezt a szárat mozgatja az excenter, itt pedig van egy tárcsa, de különböző távolságokra vannak a bevágások, ugye ezek a bevágás távolságok, ezek egy-egy órával mindig bővülnek. Itt van egy számlálója, amivel lezár, de mivel excenteres, ezt mindig billegeti, és akkor ahány óra van azt elütés, akkor lezár. Ennek is ugyanúgy van a délfogója, mint a negyedórás ütőrésznek, és hát ezekkel a szárakkal húzza meg ugye a harangok peremét ütő kalapácsokat. Amint említettem, ezek az órák súlyokkal működnek. Ugye ezek igazából úgynevezett súlyhuzamú órák, mint például a fali kakukkos órák, amíg a súly a levegőben van, addig tudnak mozogni. Ami hát úgymond nehézkes egy ilyen szerkezet, pontosan tudnak járni, de viszont a pontos időt beállítani nem mindig egyszerű, ugye, hogyha itt lenézünk, közel 3 méteres vagy 3 méteresnél hosszabb ingája van, emelésével vagy süllyesztésével lehet az órának a gyorsaságát vagy lassúságát szabályozni. Most ütöm a háromnegyedet. Tehát ugye ezeknek az óráknak legtöbb helyen az a sorsuk, hogy nem járnak, ugye ezek az egy vétkük a mai modern világban, hogy ezek ugye emberi erőt igényelnek, ezeket naponta föl kell húzni a 3 darab súlyt, és akkor ez az óra is körülbelül egy fölhúzással ilyen 25-26 órát tud elmenni, tehát minden nap föl kell őket húzni, meg a számlapok, római számokkal készültek a számlapok, általában a fehér-fekete párosítás volt a divatos, gyakran a mutatók hegyei meg voltak aranyozva, aranyfüstlemezzel, de általában a nagy mutatóknak, kismutatóknak a csúcsai azok ilyen stilizált, domborított, összetett szívmotívumok voltak, a mutatóknak az ellensúlyai azok pedig a holdat jelenítették meg. Itt ennek az órának is még az eredeti ellensúlyain, a nagymutatónak szépen kidolgozott hold az ellensúlya, szeme van a holdnak, szája van, orra van. Az órákról lehet tudni, hogy mikor jártak vagy használták őket. Ugye annak idején, hogy a gondnoki számadásokban sokszor szerepelnek olyan tételek, hogy az órához annyi pénzért kötelet vettek, faolajat vettek. Az órákat, vagy szerkezeteket annak idején, amikor készültek meg a 19. században, úgynevezett faolajjal olajozták. Ez a mediterránumból a kereskedelem révén származó olívaolaj féleség volt. Ugye a másik kenőanyag, a csigákat azokat hájjal kenték, a köteleket azokat pedig padgyúval tartósították. A gondnoki számadásokban sokszor szerepelnek az egyházközségeknél, hogy ennyi forint, annyi krajcát költöttek faolajra, kötélre, hájra, fagyúra. Ebből lehet tudni, hogy évben jártak, nem jártak, működőképesek voltak, vagy nem voltak működőképesek az órák. Hát ez az óra szerkezet is, úgy mint nagyon sok, ahol még megvannak, ez nagyon régóta nem járt. Egyrészt, amikor ezeket elkészítették, mindenhol harangozóknak a feladata volt a legtöbb helyen, hogy a harangozáson kívül az órákat is fölhúzzák. 60-as, 70-es évek egyrészt ugye elterjedtek elterjedt az elektromos harangozás, nincsenek harangozók,
másrészt pedig ahol éppen meghibásodtak, ott azért nem működtek. Ennek az órának igazából hát a 70-es évek végén, a 80-as évek elején járt, akkor volt egy, amikor a Szemerei László lelkészünk, fiatal lelkészként ide került, egy vele korabeli református atyafi Molnár Béla műszaki ember, akivel reparálták egy kicsit az órát, de azonban az ütéssel nem boldogultak ők se, járni járt, mutatta az időt, de ütni nem tudott. Akkor 2007-ben jött nekem egy ilyen hóbort, hogy hát el kéne indítani, meg kéne bogarászni vele, akkor egy 4 évig körülbelül járt, de az ütéssel én sem boldogultam, hogy tudja ütni az időt, és akkor az idei évben rászántam magam, hogy valamit kéne vele csinálni, ugyanis az volt a problémája, hogy vannak ezek a pálcás, hát a nagy fogaskerekekre, amik ráilleszkednek, ezek a fogaskereket helyettesítő szerkezetek, ennél a negyedütő résznél a nagy fogak annyira bevágták, meg koptatták ezeket a pálcákat, hogy kapcsolta volna szerencsétlen szerkezet a negyedes ütést, viszont ahogy kapcsolt, ott rögtön a kopásban meg is szorult a nagy fogaskeréknek a foga, is nem tudott működni, ezáltal ugye, hogy a negyedes ütés nem működött, az egészes ütésről szó se lehetett, hogy az működjön, mert az önmagában nem tud működni. Van egy fiatal barátom, Hamar Balázs, ő szeret mindenféle műszaki dolgokkal esztergálni, fogaskerekeket is tanul készíteni, és végül is ő oldotta meg ezt a problémát, hogy elkészítette ezt az új alkatrészt hozzá, és akkor így végül is teljes eredeti mechanikájával működik a szerkezet.